Sziasztok! A mai részben arra keressük a választ, hogy hogyan kerül a disznófej a mikróba. Természetesen azért, mert fogjuk használni, felhasználom ahhoz a töltött káposztához, ami annak a menünek a főétele, aminél az előétel, illetve a leves, az a hagymaleves különleges módon készítve. Megpróbáltam ugyanis nektek egyszerű és gyors és viszonylag olcsó alapanyagokból karácsonyi, díszes, pompás menüsort készíteni. Na! Így kezdődött a hagymalevessel, úgyhogy aki ezt nem látta, az kattintson a hagymaleveses videóra. Most a második étel, a főétel, a disznófejes töltött káposzta fog készülni, amihez a disznófejet 350 wattra be kell tenni 2 percre a mikróba, azért, hogy könnyen a csontról el lehessen távolítani a húst, illetve az orrot. Na, de a műtétre később kerül először jöjjenek a káposzták. Ugyanis ez a töltött káposzta édes káposztából készül, már csak azért is, mert kapaszkodjatok meg, olcsóbb, mint a savanyított. A másik előnye viszont az, hogy könnyen és gyorsan be lehet tölteni, ugyanis a töltés technikát is megváltoztattam. Először is forró, lobogó vízbe beleejtjük a lapjaira szedett leveleket. És mielőtt kérdeznétek, ezt az erős részt még nem vágtam le róla, ezt majd a forrázás követően teszem meg. Tehát most minden levelet belerakok körülbelül 2-3 percig, amíg össze nem esik, így, és meg nem roppan, hogy könnyen lehessen ugye tölteni. Amíg ez zajlik, hallgassatok egy kis karácsonyi zenét. Íme akkor a leforrázott levelek, az előmelegített, mikrózott malacfej, és hát akkor jöjjön most a töltelék. Még mindig nem a malacfejjel kezdem, mert annak most itt egy kicsit pihennie kell még, hanem előtte lepirítom a hagymát. Ugyanis a töltelék nagyon egyszerűen egy kis zsírból, hát ha számszerűsítjük, akkor 80 g-ról van szó, egy egész fej vörös hagymáról, illetve egy geresz fokhagymáról szól. Adunk hozzá sót, illetve őrölt köménymagot, sóból egy evőkanálnyi mennyiséget, őrölt köményből pedig egy teáskanálnyit, és ha az egész jól összepirult, akkor felöntöm egy fél deci vízzel, elpárolom a hagymát, majd, hogyha egy kicsit meghűlt, rászorom a tetejére az egy evőkanál fűszerpaprikát. Ez lesz a töltelékben, semmi más. Ugyanis arról van szó, hogy hogyan tudjuk leegyszerűsíteni a karácsonyi forgatagot, és milyen technikával tudunk ízeket előcsalogatni. Na most hát gyerekek, így. Semmi flick-flak, ez az egyik olyan variációm a töltött káposztára, ami attól lesz még gyors, hogy ugyebár használunk darált húst, de rizst nem. Használunk káposztát, de nem savanyítottat, hanem édes káposztát, fejes káposztát leforrázva. Így a főzési időt egyébként ugyanilyen finom ízvilág mellett le tudjuk rövidíteni 30 percre. Na, ez már csak a malacfej adja a ráadást, amit hogyha beleteszünk, bár a főzési idő megnövekedik, de vannak olyan szaftos és ízletes részei, ami egy ilyen töltött káposztát ünnepivé, fenségessé varázsol. Ilyen például a megpuhult malac orra, ami szaftos, puha és incsiklandozóan finom. Ilyen például a sertés fejnek a pofahús része, itt látszik ez a nagy, szintiszta, nagyon szaftos hús, valamint a fejbőr, amit leszedve és beletéve a káposzta tölteléke közé, illetve a káposzta közé nagyon kellemes kollagén, ami, mint tudjuk, most nagy divat úgy is, hogy nagyon jót ad a testnek, nagyon jót ad, mert hogy feltuningolja azt úgy, hogy minél több kollagén, annál szuperebb bőr. Na, ennek tükrében készül ez a fogás, már is mutatom, hogy hogy.
Na, mint azt láthatjátok, ugye elkészültek a leforrázott levelek, szétlettek csapva ketté, az alsó részeket, amilyen ilyen nagyon keményebb és erősebb lelettek vágva, de ez az apró, ez jó lesz majd alulra, mellé vagy közé. Jó, ahhoz, hogy be tudjuk tölteni, természetesen kell a töltelék, kell hozzá egy keverőtál, 900 g darált hús, és akkor ebből a alapból természetesen adunk hozzá az összeset, ami ugye egy fej hagymából, fokhagymából, örölt köményből, piros paprikából és sóból állt. Amit nem fog tartalmazni, ja, és egy evőkanál zsír, amit nem fog tartalmazni, az ugye a rizs, illetve a tojás, mert azt nem kell bele most, így. Mondjuk én tojást amúgy sem szoktam belerakni, de valaki rak bele. Jó, egy kis só, és akkor most az egészet eldolgozom, és ez lesz a töltelék. Miért jó ez? Hát azért, mert ezzel a töltelékkel egyébként most nem ilyen nagyon nagy tölteléket tartalmazó káposztákat fogunk készíteni, hanem ilyen kicsi, apró rudakat. Mint azt láthatjátok, ugye mindegyik föl lett rolózva, és hát merőben eltérő a formája a megszokottól. Ennek a lényege az, hogy így több zöldséget eszel, mint húst. Tehát már ez így hozzájárul az egészséges étkezéshez. Na, nézzük az agyagedényt, ami természetesen ugye a lázárséfes agyagedény, ebbe fogom elkészíteni. Az aljába teszünk ugye egy kis zsírt, ezzel kikenjük az alját és az oldalát is. Így. Itt van az az apró rész, ami ugye leesett, és én jó apróra fölvágtam. Ezt is hozzáadom a kizsírozott részhez. Így. Mindenhova jusson, de ugye főleg alulra. Na és akkor a lényeg ugye az, meg a fantasztikus dolog ebben az, hogy ebbe is fogjuk az asztalra tenni, vagy tálalni, úgyhogy ezt is előre el lehet készíteni, és tényleg ez egy könnyű káposzta, nem olyan nehéz, nem megterhelő, ha az ember megeszik belőle 6-7, akkor is több zöldséget eszik szinte, mint húst, és látványnak sem utolsó, amikor is ezek belekerülnek ide az edénybe, mert hogy hasonlóan, mint a farakást, először hosszában, majd keresztbe rakjuk rá a töltelékeket, öntünk rá némi vizet, lefedjük, annyi vizet kell ugye ráönteni, hogy épp hogy ellepje, és akkor miután lefedtük, bele tesszük a sütőnkbe. A sütő nagyon fontos, hogy alsó-felső funkcióra állítsuk, sütési funkcióra, ne légkevésesre, hideg sütőbe tegyük be az agyagedényt, hogy szépen lassan melegedjen föl, így akkor nem fog tudni szétrepedni. És ami még nagyon fontos, hogy ne használjunk sütőrácsot, hanem közvetlenül a sütő alsó részére helyezzük rá. Na de ezt mindjárt megmutatom képben is. A hőmérsékletet állítsuk 210 Celsius fokra, és ezen a hőmérsékleten menjen, hát sütőtől függően ugye 1 és 2 óra közötti időintervallumot. Azért mondom sütőtől függően, mert hát tudjuk jól, hogy minden sütő másképp süt, és másképp tartja a meleget, másképp adja le a hőt, és ezért ez változhat. Na, hát nézzétek meg, hát itt vannak ez a csínos kis rolók, ugye? Így. Semmi más nem teszünk bele, csupán, ugye a töltelékeket, hoppá, ez meg akart lógni, így, és a lényeg, hogy egy nagy fej káposztából, édeskáposztából kijön egy ilyen mennyiség. Jó, akkor jön rá a víz, pontosan annyi, amennyi, hogyha megnyomkodjuk, akkor épp hogy ellepi. Így, és akkor egy utolsó döfésként egy kis paradicsomlét adunk még hozzá. Nézzétek meg, tehát pont eddig kell, hogy érjen a víz. Ide jön még rá 2 nagy evőkanál paradicsomsűrítmény,
Így. Lezárjuk. És mehet is a sütőbe. Tehát akkor hagyományos funkció, az az alsó felső sütési mód, 210 Celsius fok, és mehet is, amit még ugye mondtam, és említettem, hogy ide a sütő aljára kell rárakni magát az agyagedényt. Ennyi. Az időpont pedig egy 1,5 órát állítok rá. Most így első körben, aztán meg majd megnézem, hadd szóljon. És akkor természetesen a malacfej se maradjon el. A malacfejes verziónál először meg kell tanulni, ugye a malacfejről vagy a malacfej csontjáról lefejteni a húst, illetve ezt a igen kollagénnel dúsított kis arcbőrt. Na most ennek megvan a technikája, ha ezzel nem rendelkezünk, először ezt gyakoroljuk, és ha ez megvan, akkor igazából csak annyi a különbség, hogy a töltelékek tetejére helyezzük föl ezt a malacbőrt, ugye is mutatom, tehát elkezdjük is szépen lefejteni, és nagyon egyszerűen le tudjuk húzni róla. Ami igen fontos, ugye is amit mondtam, kiemeltem, hogy ez a malacpofa hús, ez ugye itt van az állkapocs, így. Hozod, Julika, hozom már 2 milliliter lidokait, mert lélegzik a disznó. És a lényeg az, hogy ezt a pofa csontról, vagy a pofa húst itt a csontról le lehet fejteni, és ez az, amit hogyha lefejtünk, akkor egy nagyon kellemes és ízletes, nézzétek meg, tele van rostokkal, szövettel. Hát ez egy olyan élmény, ezt elfogyasztani, megenni, hogy az valami hihetetlen. Ennek mondjuk több idő kell, ezért én ezt föl szoktam egy kicsit így vágni, és így helyezem a káposzták közé. Ilyenkor viszont már az elkészítési idő akár 3 órára is fölmehet, de ezek a gyönyörű, szaftos húsrészek, hát szóval, na, ezek betyáriak. Jó, viszont, hogyha lefejtjük ugye a csontról a húst, illetve ezeket a bőrös részeket, akkor az elkészítési idő is ugye lerövidül, ezért van erre szükség. Szóval ezzel tudunk még pluszban ízeket belecsempészni a káposztánkba. Így. És ahogy azt mondtam, tehát úgy lehet ezt megtenni, hogy szépen betakarjuk vele a káposzta legfölső részét, és utána öntjük rá a vizet, illetve tesszük rá a paradicsomot. És mint a Fantomaszba, itt van a maszk. Így. Ez természetesen nagyon jó leves hús, és lehet belőle egy jó kis csontos leves készíteni zöldségekkel, minden mással, és hát nem utolsó sorban kocsonyának is beillik, vagy a kocsonyás húsba, illetve a kocsonyás lébe is bele tudjuk főzni. Jó? Na, de ezt, amit mondtam, ezt lehet teríteni a káposztára. Nézd, hogy mosolyog. Na, hát akkor kérem szépen, íme itt van ugye maga a kápi. Levettem most már a malacfejet, mert ugye itt van, tehát rátettem, megmondom őszintén a tetejére, időközben is akkor a malac pofájával együtt szépen puhára pároltam. Itt van, most egy kicsit már meg is hűlt, úgyhogy nagyon jó. A káposztának is adtam egy kis időt, hogy ne legyen olyan túl forró. Hát és akkor a puding próbálja az evés. Már meg is mutatom nektek, hogy olyan is. Ó, és nézzétek meg, egy kis aranyos. Ezek ilyen kis aranyosak, könnyedek. Így. Ó, igen. Hát szóval, na, nincs ennél szebb látvány, amikor a töltelékek a tányérra kerülnek. Ehhez én tejfölt sem szoktam javasolni, mert ehhez nem illik. Ez így jobbára, aki akar, rakja rá. De hát most nézzétek meg. Nagyon jó. És akkor nincs vége a tálalásnak, mert most jön a kis malacfej. Tehát nézd, ha bele kukkantatok, hát láthatjátok, hogy nézzétek meg, hogy milyen szépen ott megvan. Ugye az összes káposzta. És itt van még, jaj, hát itt van még, itt lógott, de meglógott. Hát ez a malacpofa. Még ezt is akkor ide mellé teszem. Így. A kép csak illusztráció, csillag. És akkor nézzük a fej. Hát a legjobb az orra, szerintem. Bár lehet, hogy most sokan ettől elszörnyülködnek. Ugye a legjobb az orra mustárral. Katona voltam, nem önként, és képzeljétek el, a túróval akarta enni a babgulyást az öreg ezredes, jó, csak százados volt, és nem tudtam, hogy hát én voltam ugye a szakács, és mondta, hogy a túróval, a babgulyást, ez hogy lehet? Beletettem a túrót,
iszonyatos ordibálás. Mi az, hogy túrót tettem bele? Kiderült, hogy a malac órára gondolt. Órára gondolt a mester, a malac órára, az volt ugyanis a túró. Hát ezt ugye, én ezt így nekem annyira nem jött le. Én túróval készítettem, hát kaptam is egy fegyelmit. Na, a lényeg, hogy itt a túrója, azaz orra, nagyon finom, könnyű szerkezetű, isteni, mellé teszünk egy kanálnyi mustát, elhúzzuk így, és friss kenyérrel, sőt, még egy kis erős paprikával, meg díszítve, hát na így, ez így már igazi. Ez az. Mindenféleképpen. Ugye egy dolog hiányzik még róla, a só. Ezt így rápörgetjük így, paprikára is. Tessék! Előétel, főétel, ezt lehet még csemegézni. Jó, a lényeg az, hogy megpróbáltam egy ilyen olcsóbb kategóriájú étrendet összehozni, és hát ugye láthatjátok, hogy főételként ez kiválóan alkalmazható, már csak azért is, mert, és akkor nézzük meg a káposztát is, de hát láthatjátok, hogy ez is amiről beszéltem, hogy nagyon szaftos és nagyon puha rész, hát nézzétek meg, hogy milyen könnyen és egyszerűen omlik. Mostani. És a káposzta, hát villával. Látjátok, villával lehet enni. Ezt nézd. Ott a töltelék. De hát igazából ezt egyszerre kell enni. Próbáljátok ki feltétlenül. Sziasztok!